Ugye nyilván a megjelenés az egy dolog, ott még csak ott vagyunk a keresőben, ami igazán érdekes, az a konverziós arányok, tehát hogy hány, mondjuk 100 megjelenésből hányan kattintanak, akik tulajdonképpen ez a lényeg, ezért csináljuk, hányan jönnek az oldalunkra. Ez egy teljesen külön téma, ez maga a márkanévre keresés, ezzel is érdemes annyiban foglalkozni, hogy ha a saját márkanevedre, és itt mondjuk nem a Gardena, tehát nem az a márkanév, amit forgalmazol, hanem hogyha van egy olyan márkaneved, hogy tudatos adózó, határeset, mert ez mint szókapcsolat is érvényes, erre, ha nem az első helyen vagy, illetve 80-100% alatti az átkattintás, akkor ott valami nagy gond van. Nyilván, ha az átkattintás kisebb, akkor a pozicionálással van baj, az azt jelenti, hogy igazából nem is rád keresnek, vagy azt hiszik, hogy rád keresnek, de mégse. Tehát ott érdemes belenézni. Ez tényleg akkor fontos, ha van egy olyan erős márkaneved, amivel külön szeretnél te dolgozni, és arra is előre kerülni.